Mi az, ami igazán ledöbbent? Ritka rendellenességgel születem, ami miatt teljesen vak voltam. Anélkül nőtem fel, hogy valaha is látom volna a világot, emiatt más érzékszerveimre és családom, valamint barátaim segítségére támaszkodtam. A fogyatékom ellenére eltökéltem, hogy normális életet fogok élni. Iskolába jártam, barátokat szereztem, és még zongorázni is megtanultam. Amikor 18 éves lettem, megismertem egy lányt, akit Emiliának hívtak. Kedves volt, vicces, és sosem kezel engem másként a vakságom miatt. Gyorsan a legjobb barátok lettünk, és rájöttem, hogy érzéseim fejlődtek iránta. Egy nap, amikor a parkban ültünk, úgy döntöttem, elmondom neki, mit érzek. Ideges voltam, de tudtam, hogy őszintének kell lennem. Meglepetésemre ő is ugyanígy érzett. Elkezdtünk randizni, és boldogabb voltam, mint valaha. Pár hónappal később egy kockázatos műtéten estem át, ami visszaadhatta a látásomat. A műtét sikeres volt, és életemben először láttam. Az első dolog, amit megláttam, Emily arca volt. Még szebb volt, mint ahogy elképzeltem. Elöntöttek az érzelmek, és mindketten boldogan sírtunk. 20 év után látni csodálatos volt, de a szerelmem arcát először látni az igazán lenyűgöző volt.